Halló? Halló? Szevasz! Igen. Igen. Éjszaka. 2. Két kisebb. Aha. 120, hogy beszéltünk, tudod. Okés. Dávid! Gyerünk, Dávid! Sziasztok! A közelmúltban a Rapid Carp Fishing kisfilmen keresztül mutattuk azt be, hogy hogyan lehet az angol stílus segítségével adott időegység alatt a legtöbb halat kifogni. Most horgásztársaimmal éppen egy versenyre látogattunk el, ahol újabb fortélyokat fogunk megismertetni veletek. Érdemes lesz tehát végigkövetni, hogy milyen apró praktikákat fogunk bevetni a pontyfogás érdekében. ...2017-ben Nagyfába vágta fejszéjét a Horgászóna Carp Team. Ennek szellemében adtuk be nevezésünket egy 100 órás pontyfogó versenyre, amely Demecserben a Roberto horgásztavon került lebonyolításra. Ezen a nem hétköznapi megmérettetésen igen profi 12 csapat vett részt. Mi, ahogy az ilyenkor lenni szokott, a magunkkal vitt bétek etetőanyagokat készítettük elő. A nevem Karácsonyi Béla, nem olyan régen vagyok a Horgászóna Carp Team harmadik tagja. Dáviddal gyerekkorunk óta ismerjük egymást, és így kerültem be a Horgászóna Carp Team csapatába, ahol lehetőségem nyílt megismerni a pontyhorgászat különböző stílusait, vagy ebbe beletartozik a Rapid Carp Fishing is, ahol lehetőségem nyílik nagyon rövid idő alatt nagy mennyiségű halat kifogni, szákba terelni. A csapatban harmadik tagként szerepelek, ahol legtöbbször az etetés és az ehhez kapcsolódó etetőanyagok összeállítása az én feladatom. Most etetni fogunk, és ehhez a katapultot fogjuk igénybe venni. Az általunk használt etetőanyag a bétek által forgalmazott metódmixekből épül fel. Ezen a versenyen bevetettük a katapultot is. Ezzel az eszközzel mintegy 120 méterre alakítottunk ki etetést. Ezen a területen a vízmélység 2 méter fölött volt. A mederfenék egyenletes és iszapmentes. Az időjárás nem bánt velünk nagyon jó kézzel, hiszen az egész verseny folyamán szeles, esős idő köszöntött minket. Az éjszaka megfogott szép pontyok után szerencsére nem kellett sokat várnunk az első reggeli kapásokig.
csapások nagy intenzitásúak voltak. A hal nagy erővel tört ki legtöbbször, szinte minket is megtévesztett a viszonylag nagy intenzitás, ahogy ezek az erőgépek húztak a víz alatt. Izgalmas perceket okozva ezzel számunkra a parton. Már csak azért is, mert a vízállás a megszokottnál legalább 60 cm-rel magasabb volt, így Bélának minden esetben egy melles csizmába kellett a vízbe gázolnia, hogy meg tudjuk biztonsággal szákolni a halakat. Ez nagy izgalmakkal járt, de szerencsére majd minden esetben sikerült. Amelyet kifogtunk, egy remek kondiban lévő, csodaszép 5 kg körüli tőponty volt. Nagy örömünkre kedvenc csalinkat, a 10 mm-es Beitek The Juice Wafters jellegű dumbert vette föl, már csak azért is volt ez nagy öröm, hisz minden halunkat ezzel fogtuk. Az éjszaka, majd az ezt követő reggel kifogott pontjaink nagy megelégedéssel töltöttek el minket, hiszen bizonyították, hogy jó úton járunk. Na ez elvárható is volt, hiszen nyerni jöttünk. Az általunk használt Beitek csalik és horog csalik hozták sorban a pontyokat. Egy aranyos kis történet is fűszerezte ott létünket, hiszen botjaink mellett, mögött 2 kis egér is tanyázott, végig kísérte mind a 100 órát. Úgy néz ki, nekik is tetszettek az általunk használt csalik illatai, aromái. A következőkben egy rendkívül hatékony, gyors csalogatóanyag mixet fogok nektek bemutatni, amely tartalmaz a Beitek 2017-ben debütáló Triple N bojliából, a 18 mm-es süllyedő változatból pár felezett szemet, amihez természetesen egy nagyon ötletes kis bojli felezőt szoktam alkalmazni, amiben én általában 3 szem bojlit szoktam beletenni. A művelet roppant egyszerű. Egy tálkába tudjuk a megfelezett bojlikat beletenni. Természetesen én most csupán a szemléltetés kedvéért egy kisebb mennyiségű csalogatóanyagot fogok elkészíteni. És ahogy említettem, ez egy speciális keverék, amely a felezett bojlin kívül tartalmaz még szintén újdonságnak számító dzsárok közül a Party Mix keverékből. Most csak egy keveset teszek hozzá, annak érdekében, hogy lássátok. Ez egy nagyon sokrétű magkeverék, amely természetesen a Beitekhez hasonlatosan nem tartalmaz tartósítószert, és ez nagyon-nagyon fontos tényező a halfogás szempontjából. A továbbiakban szükségünk van még a Natti Glagra, ami nevéhez hűen egy rendkívül sűrű, már-már kocsonyás anyag. Ahogy látjátok a képeken, sűrű és nagyon-nagyon vonzó a pontyok számára, hiszen ezzel a magkeverékkel, illetve a felezett Triple N bojlikkal egy olyan elegyet alkot, hogy egész egyszerűen nem tudnak a pontyok figyelmen kívül hagyni a mederfenéken. Érdemes kipróbálni, mi elsősorban SPOMB rakétával szoktuk ezt bejuttatni a kívánt távolságra. Ha ezt az etetést alkalmazzátok, mindenképp érdemes csaliként kipróbálni a Triple N bojlikat, esetleg kikönnyíteni, hóember formában felkínálni azt a pontyoknak. Csorba Dávid vagyok, 3 éves korom óta horgászom, 2 éve versenyszerűen, 1 éve kerültem be a Horgászóna csapatába, ahol próbálunk minél kevesebb idő alatt minél több halat fogni. Nyitott vagyok az újdonságokra és szeretem a kihívásokat. A legnagyobb halam eddig egy 27 kilós ponty,
illetve mióta a Rapid Carp Fishingben horgászom, azóta egy nap alatt 53 darab pontyot is sikerült fogni. A gyors pontyhorgászathoz szeretnék nektek bemutatni egy általam közkedvelt és egy nagyon egyszerű csalit és végszereléket. A végszerelékhez nincs máshoz szükségünk egy 10-es méretű horoghoz, egy vékony fonottelőkéhez, egy fűzőtűhöz, egy ollóhoz és egy 10-es méretű The Juice Dumbbells Wafter csalihoz, azaz kikönnyített csalihoz. Először is a horgon alulról fölfelé átfűzöm a fonogginót, csinálok rá egy hurkot. Ez a hurok a lehető legkisebb. Mikor ez megvan, a maradék fület lecsípem. Ezután a fűzőtűre felfűzöm a csalit, és a távolság beállításához a fülünkbe belehúzom. A csalit beállítom a megfelelő távolságra, ami nagyjából 1 cm. Ezt tetszőlegesen körbetekerem, majd levágom a megfelelő hozban, és felülről lefelé visszafűzöm. Amikor ez megvan, fölülre is kötök egy fület, és a maradékot ismét lecsípem. Erre egy szilikon hüvelyt húzunk, és ez a következőként fog kinézni a vízben. Nem sokkal azután, hogy kapásom volt és egy szép pontyot fogtam, Dávid kapásjelzője is gyönyörű hangokat hallatott. Nem sokat várt Éber társam, és azonnal felvette a kontaktust a jelentkezővel. Ez a bot az etetés mögött mintegy 140 méterre kereste a halakat. Be is jött a számításunk. Azonban a nem várt nagy ellenállás alaposan megborzolta az idegszálainkat. A hal kitört jobbra, majd balra. Sok-sok méter zsinórt lehúzott az orsóról. Csak nagyon lassan, méterről méterre tudtuk a part elé irányítani azt. Ekkor Béla, szokásához híven, ismét a melles csizmába öltözött és felkészült a szákoláshoz. Ez, ahogy említettem, nem volt egyszerű, hisz a víz nagyon hamar mélyült, ráadásul ágas-bogas fák is meredeztek a víz alól, ezzel is nagyban megnehezítve a szákolást. Türelmesen fárasztott társam, így jutalmunk hamarosan egy ponty merítőbe csúszó, gyönyörű szép test volt. Dávid zsákmányát a ponybölcsőbe fektettük. Ahhoz képest, hogy mennyire erősen húzott,
hogy mennyire izgalmas volt a fárasztás, egy átlagos 5-6 kg körüli pontyot mérlegelhettünk. Búslakodásra semmi okunk nem volt, hisz ezúttal egy gyönyörű szép koi jegyeket magán hordozó ponttyal volt dolgunk. Ahogy a pontzsákba helyeztük a zsákmányunkat, hiszen mégiscsak egy versenyről volt szó, és meg kellett várni a mérlegelést vele, azonnal az etetésünk frissítésén gondolkodtunk, majd cselekedtünk. Újra felfrissítettük a csalikat, és etetőanyagot juttattunk a vízbe. Majd elhelyezkedtünk kényelmes székeinkben, és ekkor újra megjelentek a kis egerek. Már-már kabalának számított jelenlétük, hisz azt jelentette, hamarosan kapásunk lesz. A parton töltött, mintegy 100 óra alatt végig mostoha időjárás kísért minket. Szél és eső váltogatta egymást. Azonban felettébb jól éreztük magunkat, hisz sorban fogtuk a halakat. Most pedig egy olyan speciális keveréket fogok nektek bemutatni, amely azokban a szituációkban lehet segítségünkre, amikor a hagyományos etetőkosár helyett az úgynevezett paszta olmokat kell segítségül hívnunk a horgászatainkon. Ez lehet például egy verseny szabályzata, vagy lehet egyszerű taktikai megfontolás részünkről. Igen ám, de mi kerüljön ezekre a legtöbbször áramvonalas kialakítású paszta olmokra? Ehhez egy nagyon egyszerű megoldást kínálunk a Rapid Carp Fishing keretein belül. Nézzük meg, mi ez. A klasszikus zöld Special J Green anyagból egy tálkába nem sokat, egy keveset kiadagolunk, majd következik egy nagyon különleges anyag, az én nagy kedvencem, az őrölt fekete bors, amelyből szintén teszünk a zöld etetőanyaghoz. Ezt követően megfelelő mennyiségű vizet adagolunk hozzá, elkeverjük, majd, amikor már majdnem elértük azt a halmazállapotot, amely megfelelő az ólomra gyúráshoz, akkor következik egy speciális adalékanyag, a Bétek Poloni családon belül megtalálható Poloni Glag, amely egy többféle fűszer és gyógynövényeket tartalmazó speciális koncentrátum, ismertebb nevén dip. Ebből adagolok egy egészen minimális mennyiséget, hiszen egy nagyon sűrű anyagról van szó. Így elérjük a végleges halmazállapotot, amely, ahogy látni fogjátok, egy tapadós, ám mégsem ragadós, gyurma-szerű anyag, amely már viszonylag egyszerűen felvihető a pasztaólom barázdált felületére. Ha megfelelően adagoljuk a vizet az ehhez a keverékhez, higgyétek el nekem, hogy akár a 100 méter feletti dobások alkalmával sem fog lerepülni a pasztaólomról. Íme. Természetesen ezt botunk terhelhetőségéhez, zsinórvastagságunkhoz, a meghorgászandó távolsághoz lehet ennek a gyurma-szerű anyagnak a nagyságát megválasztani a pasztaólomhoz. Érdemes tehát kipróbálni, íme egy pasztás keverék. Még egy nap sem telt el a versenyből, de az általunk alkalmazott módszerek igazolódni látszottak. Azaz, nyomás alatt is működik
az általunk kidolgozott Rapid Carp Fishing szisztéma. Mit értek ez alatt? Egy verseny arról is szól, hogy folyamatosan figyelni kell a szomszédokat, kiélezett a viadal, mindvégig alkalmazkodni kell az adott szituációkhoz. A csapatunk mindvégig ragaszkodott az előzetesen kitalált stratégiához, és bíztunk benne, hogy a 100 óra leteltével is sikeresen zárhatjuk a versenyt. Ezen a szelekkel, frontokkal tarkított viharos horgásznapon az alábbi összeállítást választottuk horgásztársaimmal. Főzsinórnak a jól bevált 26-os átmérőjű monofilt, tekertük az orsunk dobjára, míg dobóelőtétnek ezúttal monofilt választottunk, az úgynevezett kónuszos változatot, amely ilyen esetben 15 méteren keresztül 26-os átmérőről egészen 57-esig vastagszik fel, így kíván megfelelő alternatívát a távdobásokhoz. Ezt követően mintegy 80 cm-es lágy gubancgátló csőt iktattunk be, amely pontosan illeszkedik a 75 g tömegű pasztaólom szilikon hüvelyéhez. Az előkénket szokásunkhoz híven egy aprócska kis szilikon hüvellyel tettük gubancmentessé, és 15 librás bevonatos előkét alkalmazunk. Általában abban az esetben, ha 100 vagy 100 méter fölé kell bejutatni a végszeréket. A horognagyság egészen kicsi, azokban az esetekben, amikor a külön versenyszabály vagy a tó szabályzata nem ír elő más paragrafust, hogy így fogalmazzak, abban az esetben egészen kicsi, akár 10-es méretű horgókig is lemegyünk a kapások érdekében. Érdemes tehát relatíve finomítani végszerelékünket, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy ne üljünk hiába a parton, tegyük az gubancmentessé. A nap végére örömmel nyugtázhattuk társainkkal, hogy működött a kitalált technika. Már hajnal óta fogtuk a halakat, és ez a tabella legfelső fokára repített minket akkor. Bíztunk a kedvező folytatásban. Már csak azért is, hisz velünk volt a kabala állatka, a kisegér. Szávasz! Igen. Megvan a mai nap, behúztuk, vezetünk.